életem első szerepe főiskolásként, már közönség előtt éppen a Liliomfi volt, és ugyanezt a szerepet játszottam, a Kányai fogadóst, amit jelenleg is nagyon sok megmaradt az eredeti szövegből, de egy picikét az alkotók próbálták valahogy a mai fiatalsághoz közelíteni. Vannak olyan szövegek, amiket ma is mondunk egymásnak is, hogy beszélgetnek a srácok az utcán. Hát igen, ez volt a félelem része benne, hogy Darvas Iván után ezt színpadon hogy lehet megcsinálni egy musical verzióban. De azt gondolom, hogy nagyon jól sikerült, legalábbis tegnap volt a nyilvános főpróbánk, és ott a nézői reakciók azt mutatták meg nekünk visszajelzésként, hogy azért ez működőképes dolog.